Sziasztok, Petra vagyok az Easy Hungarian-től, sapka nélkül februárban. Örülök, hogy vége a januárnak, mert azt nem szeretem. Most minden nap egyre hosszabbak a nappalok, már 4:30, 5-ig világos van, és ez szuper. Látjátok, most is süt a nap, és ilyenkor sokkal több energiám van, mint januárban, mert már nagyon közel van a tavasz. És ez az időszak, ez a periódus a karneválok ideje. Februárban sok-sok karnevált tartanak Velencében is, Brazíliában, Rióban is, és még Magyarországon is. Igen, Magyarországon is van egy program, ami egy kicsit hasonlít a karneválokhoz. Az a neve, hogy busójárás. És itt nincsenek szép maszkok, nincsenek gyönyörű karneváli ruhák, nincsenek szép táncosok. A busójáráson férfiak vannak, akik nagyon csúnya maszkot viselnek, nagyon ijesztő maszkokat, és nagyon-nagyon hangosak. Ez a magyar karnevál. Ez egy nagyon fontos turisztikai program, rengeteg turista érkezik Mohácsra. Mohács, ez a városnak a neve, ahol a busójárást tartják. De Magyarországon nem ez a legfontosabb dolog februárban, mert Magyarországon nem csak a karnevál ideje fontos, hanem az egész farsangi időszak. Mit jelent a farsang? A farsang január 6-án kezdődik, karácsony után, és február közepéig tart körülbelül a nagyböjtig. A nagyböjt mit jelent? Húsvét előtt van 40 nap, amikor nem szabad bulizni, és vannak emberek, akik 40 napig nem esznek húst például, és ez a nagyböjt ideje, ez a 40 nap. Na, és a böjt előtt van a farsang. Tehát január 6-án kezdődik, és a böjtig tart a farsang, és a karnevál az csak néhány nap, általában a farsang végén. De a farsang az egy hosszú idő, és itt Magyarországon a farsang idején mindig sok-sok bulit, bálat rendeztek, és ma is az óvodákban, az iskolákban, és néha a munkahelyeken is csinálnak farsangi bulit. És ezt úgy hívják, hogy jelmezbál, mert ezekben a bulikban jelmezt kell viselni. Mi a jelmez? A jelmez azt jelenti, hogy egy másik karakternek öltözök. Tehát olyan ruhát veszek fel, például, mint Batman, és akkor én Batmannek öltözöm. És ez a jelmezbál. Ez nagyon fontos, főleg a gyerekeknek, minden óvodában és minden iskolában. Ez az egyik legfontosabb program minden évben, szerintem. Amikor én gyerek voltam, akkor is mindig nagyon-nagyon vártuk a jelmezbálat, a farsangot, és akkor még nem volt internet, és nem voltak itt Magyarországon boltok, ahol jelmezt tudtál venni, ezért mindenki otthon csinálta a jelmezét, és ezért nagyon vicces jelmezek voltak. Népszerű volt például a robot. Mi kell a robot jelmezhez? Kell egy nagy doboz, kell 2 lyuk a szemnek, hogy a gyerek tudjon látni, kell 2 lyuk a karnak, kezének, és 2 lyuk a lábnak. Kész! Sajnos nem emlékszem, hogy én milyen jelmezeket viseltem, de egy farsangra nagyon emlékszem, mert volt egy lány, aki hercegnő volt, hercegnőnek öltözött. A hercegnő az a királynak a lánya. Van egy király, és az ő lánya a hercegnő. És ez a lány hercegnőnek öltözött, és gyönyörű volt a ruhája, volt valami kalapja, és én nagyon csúnya kislány voltam, mindig rövid hajam volt, nagy szemüvegem, és azt mondták, hogy én nem lehetek hercegnő.
És tényleg, a 80-as években, ha egy kislány nem volt szép, akkor ő nem öltözött hercegnőnek. Ma már szerintem sokkal jobb a helyzet, és szerintem ma már bárki öltözhet hercegnőnek. Remélem. Később, amikor felnőtt voltam, akkor is voltam néha jelmezes buliban, általában a húgommal együtt, és később a férjemmel együtt. Amikor a húgommal voltam, akkor egyszer én angyalnak öltöztem, mert én szőke vagyok, és olyan vagyok, mint egy angyal, és a húgom ördögnek öltözött, mert ő sötéthajú. És volt egy buli, ahol mind a ketten boszorkánynak öltöztünk. Mit jelent a boszorkány? A boszorkánynak általában nagy orra van, és fekete ruhái vannak, és azt mondja, hogy csiribi, csiribá, legyél béka, és békává változol. Ez a boszorkány. Néha a férjemmel is mentünk jelmezes buliba, és emlékszem, hogy egyszer Pocahontasnak és John Smithnek öltöztünk. A férjem volt Pocahontas, és én voltam John Smith, kapitány, azért, mert a férjemnek hosszú barna haja volt, és nekem rövid szőke hajam volt. Sajnos már körülbelül 10 éve nem voltam jelmezes buliban, és nem is tudom, hogy mi szeretnék lenni, ha most mennék. Lehet, hogy hercegnő jelmezt viselnék végre. És te milyen karakter szeretnél lenni? Klasszikus robot, vagy hercegnő, vagy egy modern Marvel karakter? És gyerekkorodban voltak jelmezbálok, jelmezes bulik? És a te országodban, vagy a te kultúrádban is van karnevál? Ha van kedved, akkor írj ezekről kommentben, vagy a Patreon chatben. Ha szeretnéd elolvasni a videó szövegét, és szeretnél hasznos szavakat tanulni velem, akkor gyere és legyél magazinolvasó. Az Easy Hungarian magazint megtalálod a patreon.com/Easy Hungarian oldalon, vagy kattints a linkre a leírásban. Jó tanulást kívánok! Sziasztok!